Kb. 1200 lakást építettünk a győri régióban. Általában a piac 10%-a minden évben a miénk volt. Volt, hogy ez 8 darab lakást jelentett, volt, hogy 180-at. Alapvetően outsidernek érzem magamat az építőiparban, egy teljesen más gondolkodást, hozzáállást hoztam az építőiparban. Édesanyám és édesapám építőiparral foglalkoztak, és nagyon sokat kellett építkezéseken segítenem a 80-as években. A GMK, VGMK, nem tudom, van még ilyen idős ember, aki tudja, hogy mit jelentenek ezek a szavak. És én nagyon szerettem a malter illatot, nagyon szerettem ezt az egész történetet. Az a szemlélet, amit az egyetemi oktatással, a világjárással szereztem, azon segített, hogy egy kicsit másképp lássam az otthonteremtést, az építést, az építőipart, ami ugye azzal is járt, hogy az elején még vezetékes telefonon és a pénteki, szombati Kisalföld újság hirdetésre adtuk el a lakásokat. Éppen egy 28 lakásos társasházat építettem Mérföldcsanakon. Csütörtökön kijöttem a 28 lakással, és szombaton elfogyott. Tehát ezek nagyon más időszakok voltak, mint a mostaniak. Az elején nem igen költöttünk különös marketingre, az volt a elképzelésünk, hogyha jó helyen építünk, korrekt áron, akkor majd úgyis megtalálnak bennünket a vevők.